kudarcból sem fogtam föl soha értelmét az anyai szónak. S most ára lettem, s most soha, és kiröhögtem az oktatómat. Megzenésített versekkel nyílt meg az Új Látás művésztelep kiállítása a Kölesdi Kisvár megyeháza udvarán. Idén először rendezték meg ezt a művészeti tábort, amin Tolna megyei kötődésű alkotók vehettek részt. Azt mondják a művészekről általában, hogy kevés munkával érnek el nagy sikereket, ám a tábor vezetője stábunknak elárulta, hogy az augusztus 1-e és 7-e között megrendezett művésztelepen rengeteg munkát fektettek alkotásaikba. Az Új Látás művésztelep idén először kerül megrendezésre, bár itt Kölesden nagy hagyománya van a művésztelepeknek, de most 2019-ben egy ilyen, a profi művésztelep része egy ilyen reneszánszát éli, és professzionális művészeket hívtunk meg, 8 alkotó vett részt a művésztelepen, 7 festő és 1 szobrász. Volt Vármegyeháza udvarán rendeztük be a kiállítást, tekintve a jó időre, illetve arra, hogy mégis minket is ez a tér inspirált, tehát hogy itt alkottunk egy hétig, és így kontextusba kerülhet a helyszín az adott művekkel. És nagyon fontosnak tartjuk ezt, hogy végül is itt helyi alkotók vesznek részt, olyan szinte helyiek, hogy elszármazottak. Tehát mindenkinek van valami Tolna megyei gyökere, és őket szeretnénk így összefogni, egyáltalán azt, hogy a helyi közösségekhez újra valami közel legyen a művészetnek, ilyen jellegű céljaink vannak. Könyvkata azonban nem csak úgy vett részt a művésztelepen, mint vezető, ő maga is ecsetet ragadott a kezébe, és festett képeket, amiket ki is állított. Azt mondja, a környezet nagyon jó hatással volt a résztvevőkre, rengeteg olyan mű született, amelyekben fellelhetők a kölesdi környezet hatásai. Én is alkottam, bár meg kell valljam, nem egyszerű egyszerre szervezni mindenkinek a különböző kéréseit teljesítve, még a saját művészettel is foglalkozni, de hát ez így természetes, hiszen a művészek itt az adott helyszínen inspirálódtak, és ezért itt támadnak ötleteik, és ennek kell megteremteni a szükségleteit, tehát hogy most kinek milyen eszköz, anyag igénye van, azt itt próbáljuk előteremteni. És igen, alkottam, engem az itteni inspirációk közül egyrészt ez a tipikus műemlék sárga, ami van, a háznak is a színe inspirált, illetve itt a Padlás Múzeumban volt egy ilyen régi népi tárgy, egy szita. És hogy ennek a szitának a jelentőség. Egyrészt van ez a mondás, hogy valaki átlát a szitán, de én ezt így próbáltam átfordítani, miszerint olyan jelenségvilágban élünk napjainkban, hogy főleg a virtualitás területén is, hogy nem tudhatjuk pontosan, mi az igazság, mi a fikció. És hogy ez a fajta réteg, ez a festészeten belül is így jelen van, hiszen két dimenzióba úgymond hazudunk három dimenziót, és ezzel játszottam, ezzel a gondolattal, hogy ez, hogy átlátni a szitán, illetve az, hogy a festészet is sík dimenzió, de több rétegű, úgyhogy én ezzel foglalkoztam. Az idei tábor sikerét az is mutatja, hogy a résztvevők egyöntetően beleegyeztek, hogy jövőre is megrendezzék ezt a tábort. Jövőre is tervezünk Új Látás 2, tehát Új Látás professzionális képzőművészeknek szóló művésztelepet, illetve a programhoz csatlakozik egy hónap műtárgyasorozat, ami nagyon érdekes, a helyi településeken rendezzük meg a művelődési házakban a kölesdi képtár anyagából, amit egy komoly gyűjtemény jött létre ugye sok-sok éven át, annak az anyagát, hogy újra mozgósítsuk, használjuk, ezért egy-egy képzőművészt kérünk föl, illetve művészetelméleti embert, művészettörténészt, hogy válaszol egy művet, és azzal kapcsolatban egy szubjektív, azaz kötetlen előadást interpretáljon, adjon elő így a helyi közösségnek. Ez is azt szolgálja, hogy újra kicsit elevenebbé tegyük a gyűjteményt, illetve hogy az embereknek, akik itt laknak, a helyi lakosoknak fogalmuk legyen a saját értékeikről, hiszen itt nagyon sok érték van Tolna megyében is ezeket így. Ha nem gondozzuk, akkor mire fölvárjuk el, hogy értékeljék mások. Szóval nekünk erre feladatunk van, és erre ment ez a művésztelep is, erre futott ki. A művésztelepen azok az alkotók vehettek részt, akik a Vízpart közalapítvány által létrehozott Szabó Dezső kulturális ösztöndíjat elnyerték, mondta az alapítvány alelnöke Rül Gizella. A Vízpart közalapítvány 9 éve hirdeti meg a Szabó Dezső művészeti ösztöndíjat Tolna megyéhez kötődő fiatal képzőművészek számára. Ez tulajdonképpen ebben a megye által szervezett programban egy szűrőként szerepel. Tehát itt a 9 év alatt a pályázatok alapján megismertük, hogy kik vannak, akik egyrészt tartják fontosnak tartják a gyökereiket, tehát azt, hogy
Tolna megyéből indultak el, másrészt viszont az ő munkásságukról kaphatott így a közalapítvány, illetve a pályázatot elbíráló zsűri egy képet az ő tehetségükről, munkásságukról. Az új látásművész telep a terület és településfejlesztési operatív program keretében valósulhatott meg a helyi identitás és kohézió erősítése pályázat részeként. A Tolna megyei önkormányzat aljegyzője azt mondta, a tábor célja az volt, hogy közelebb hozza egymáshoz a művészeket. A Tolna megyei önkormányzat úgynevezett TOP 531-es projektje keretében, annak egy rendezvénye keretében vagyunk most itt. Ez a pályázat, ez 2021 tavaszáig 3 éven keresztül fut, és 8 település részvételével, közösségfejlesztési, irodalmi, képzőművészeti, zenei és értéktári vonalon valósítjuk meg a programjainkat. A művésztelepen azok a Tolna megyei alkotók vettek részt, akik ugyan Tolna megyeiek, de az élet már távolsodorta őket a környéktől. A tábor célja így az volt, hogy a művészek újra beleszeressenek a megyébe, és az elkövetkezendő időkben többet járjanak haza alkotni.